Szervuszos kacok, üdv újra itt. Folytassuk a sorozatot méghozzá ott, ahol abba hagytuk. És ugye az előző részben ide a sötétség földjére jöttünk, és betértünk itt egy ilyen biztonságosnak tűnő helyre. Aztán gyorsan el kellett mennem egy telefon miatt, de már itt is vagyok, néhány óra telt el az előző rész meg között igazából. Úgyhogy mehetünk is szépen tovább most. Közben úgy látom, hogy minden normálisan újraindult, úgyhogy nagyszerű. Kérdésem még az, hogy miért világít a kardom ilyen kékesen. Ez már miért van? Light. Jó, izé. Cantripet ráraktam. Ó, és akkor szépen így világítani fog a kardom. Az tök jó amúgy. Én most nézem. Na, és ugye azt mondtam, hogy itt körbe kérdezzük az embereket, hogy mit tudnak elmondani magukról, meg ilyenek. Aztán hol van az a takonypóc? Gyerek. Még itt bepofázott nekem. Ugye a telefon miatt sietnem kellett, de ezt nem hagyhatom annyiból, hogy csak így pofázzon. Most elküldöm az anyjába, hogyha lehet. Gods, what I wouldn't give to be back in the gate. Ez volt az. Place like this makes you miss home, hey? Most meg itt úgy csinálom, mintha a legjobb barátok lennénk. Go safely. Na jó van. Visszafogom magam most, visszafogom magam. De megegyeztem az arcát, úgyhogy... Valami teheneik is vannak. Ennek el tudnak valamit mondani magukról, vajon? Hát... Nagyjából, hoppá, te ki vagy? Dammon. Aha! Thought I sensed an infernal. What are you doing here? Same thing as you, I reckon. Na, ezek ismerik Trying to stay egymást. out of the shadows. Hold on. I know you. The weaponsmith, right? Drafted into the blood war when your city was swallowed by Avernus. Not too different from my own story. Well done making it out alive. Same to you. Though unless my senses deceive me, you brought a bit of the hells back with you. Infernal engine? Jó, tényleg vele kellett volna beszélni, hozzá elvinni Karlakot, csak utána már elhagyták azt a területet. Forget warm. You're burning up. Égsz lefel Might azt be mondja burning out Karlak. a piston ring. Or leaking oil. Mind if I take a listen? Please do. I've been dying to find an infernal. Tényleg meg kell nézni Karlaknak a motorját vele, úristen. Jó. Jó zakatol. Now that's hot. Azért ott... Too hot. Ajaj. I think I could sort you out. But I'll need some infernal iron and a lot of luck. Karlak hot. Infernal Hey, Iron soldier, kell meg sok. we've got some infernal iron already. Aha, Let's give it to him, eh? persze. Aha. Please let this work. The weight of it. Na, Infernal Iron. Milyen jó, hogy nem Chaos. adtam el azt is. Can't imagine this where my heart should be. Must be quite the experience. Give me just a moment. Azért ez nem semmi, hogy Karlaknak igazából motorja van, nem And is I tudom. think Nem durva cucc. Na, there. You'll have to install it, I'm afraid. I don't think there are thick enough gloves in all the realms to protect from that kind of heat. ajaj. Forró cuccot installál magába. That feels Jézusom. good. I'm still burning hot as hell's hole, but I feel less changeable. Cheers, mate. Pleasure. And as for the heat, I haven't got any solutions now. A hőmérsékletet But I'm nem not lehet giving up. lehúzni. Could be if the combustion chamber had its own insulation, or if we had some kind of enchanted coolant. Let me sleep on it.
I just might be able to work something out. Hulland kell valami Hopefully the a next fele. time I see Tényleg you, Kárlak I'll have igazából a something promising tankunk, to és report. tényleg szó szerint egy I'll tankszerű. need more infernal iron either way, though. So keep your eyes open. Jó lánctalpokat nem lehet Take care. neki installálni. Na, beszélni is akar velünk. Nem semmi, nem semmi. Na várjál. Nézzük, hogy mit akar nekünk mondani. De milyen jó, hogy nem adtam el azt a vasat, de nem is Damon's upgrade didn't akartam, cool me mert elég jól down, nézett but ki. it did juice me up. I don't think I've ever felt more powerful. Úristen, még erősebb leszel? Hát van egyébként több ilyen vas nálunk, vagy 3. Még mindig nem tudlak megérinteni, pedig... Azt mondanak neki. De hogy néztem már rá? Sooner rather than later would be good. Itt van. I feel like I'm burning serious fuel. Akkor lehet nyomatni a következőt. Oh, fuck yes. I'm ready to Fuck yeah. burn all night. Ajaj. Speaking of, I could eat a giant badger. Is it almost time for dinner? Megnőtt a fogyasztása, és akkor ezek szerint. Full tankot csinálunk állagban. Kár, hogy ő nem szereti a heavy armor. I thought it was you. Saving my skin again, I see. Never seen a shapeshifted ox before. But I'm glad you dealt with it before it dealt with us. Mi a fenne? I'm glad to see you're all right. The way here was anything but easy, eh? Shapeshifter A ok. makeshift Harper's Fire might not be where I hope to set up shop. But maybe I've got something you can use anyway. And Kinyírtunk if you egy find any tehenet interesting amúgy, és akkor materials az... in need of working, Új. Jól I'm tettük, happy hogy to help. kinyírt. Valamikor még a sorozat elején. I hesitated to mention this back in the Druid's Grove, for obvious reasons, but no one has earned my trust if not you. When Elturel was dragged into Avernus, I was drafted into a devil's smithy. It should have been awful. But infernal metal is like a wild horse. Infernal metal van Powerful, nálunk. exuberant. It'll kill you if you lack technique. I can sense some. Smell it almost. Somewhere in the area. Föld alatt. Underground, maybe. Out Az there in the árnyékokban shadows. itt is van nálam. If you find it, bring it to me. Ugye? I'll make something incredible. Micsoda, itt van nálam. I found this metal in a place. Metal. No, ki lehet kérdezni a Hellish Maskról, meg mindenről ezt az embert. Előbb kérdezzük meg, hogy milyen volt az élete a pokolban. Nem, előbb a maszk. Using something that's already fabricated is tough, but I can try. How many do you have? Hát nálam 3 van, de várjál. Fair enough. They might have use as they are. If you want me to have another look, you know where to find me. Oké, várjál. Elveszem, szerintem Shadowheartnál van a... Hát de nálam biztos van vagy 3, ugye? Ha megtalálom. Hol a fenébe van? Jézusom. Inventory. 1, 2, 3 van. Shadowheartnál van 4. És 1. Szerintem 4 darabot találtunk összesen ugye ezek közül. Nézzük meg, hogy mit tud vele kezdeni. Várj, mert erről a maszkról van szó, ugye? Még másról. Need anything? Using something that's Nem lehet a already pokolról fabricated is kikérdezni. tough, A but francba. I can try. How many do you have? Hát 4 van, de úgy 3-at tudok csak mondani. I thought I sniffed American scent somewhere.
These must have been a pain to get a hold of. American masks are brittle, Meregon. so what I make won't last as long as my usual pieces. Na ez vajon mi a fene lesz? Jól néz ki az a kard hátamon. There. Be careful who sees you using that. Might draw the wrong sort of eyes. Aha. Orton Explosive. Item Receive. Ez valami bomba akar lenni. De még egy maszk van, abban miért nem? Ha, pedig itt van nálam egy. Akkor 3 ilyen bombát csinált belőle. Hát, hol van? Need anything? Using something that's already fabricated is tough, but I can try. Hát már egyszer elmondtam. How many do you have? I thought I sniffed American scent Ezt már somewhere. egyszer elmondtam. These must have been a pain to get a hold of. American masks are brittle, so what I make won't last as long as my usual pieces. There. Be careful who sees you using that. Might draw the wrong sort of eyes. Oké, Orton explózió. Van belőle 4 darabunk. Várjál meg, hagyd beszéljek még. Need anything? Greenforge Metal. Ja, kérdezzük ki a Greenforge Metalról. Absolutely. Rare to get your hands on this stuff. Well done keeping it to hand. De az micsoda? Mit is odaadtam vajon? A mitrilt azt elhasználtuk, ami volt nálunk 2. There you are. And be careful who you show Igen, it to. mi... It might draw the wrong kind of attention. Ploved Helldusk Armor. Mi a fene, de ezt most miből csinálta vajon? Rare Heavy Armor. 18-as Armor Class, meg minden. Hát de ez rohadt jó Heavy Armor. Kár, hogy ugye egyikünk se tud Heavy Armort hordozni. Tiszta hasznos ez a csávó, de tudnám, hogy ezt miből készítette el. Mondjuk tök mindegy, mert jó cucc. Supply pack az mehet szerintem a cambe. Ez milyen kis reménnyel teli zene szól itt, ahhoz képest, hogy milyen helyen vagyunk. Flaved Helldusk Armor. Mi az, hogy flaved? Hibás lenne? Mondjuk az Infernal Armorok. Vagy mi? Infernal... Hogy hívják? Ezt odaadtam. Kállaknak, nem? Vagy letettem? Kembe. De... Hát nem találom itt. Lehet a Kemben ládában van. Vagy csak vaksi vagyok és nem veszem észre. Az a valószínűbb inkább.
Adamantine slag. Valószínű. A ládában megnézzük, szerintem mentünk itt egyet. Várjál. Need anything? Na megint Greenforge izé. Megint van nálam valami. Meg tudnám, mit adok ilyenkor neki oda. It's perfect. Really. Just a moment. I'll be able to work this one quickly. Oké. Elnyomja. Hogy nézzük már, ön érdeklődve. És óvatosnak kell ezzel is lenni, mert rossz figyelmet von magára. Be careful who you show that to. Hát ezt You mindegyiknél might el draw the fogja wrong mondani. kind of attention. Oké, na most mit kaptam? Blood Helldusk Helmet. Úristen. Kapom itt a jobbnál jobb cuccokat, csak nem tudom, hogy miből készült el. Nincs itt a... logba. De ez medium armor, ez heavy, miért? Hát... hol van? Nézzük meg, hogy mit tud kezdeni. Need anything? Még mindig van nálam ezek közül. Ez micsoda? Well. I knew I smelled something. Na hát ez mindent I kiszagol. know just what to do with him. One moment. Mindent kikovácsoltatok vele. De ezt se szabad megmutatni senkinek. There you are. Be careful who you show that to. It might draw the wrong kind of attention. Blood Helldusk Glove. Rare. Ez is gondolom heavy lehet, nem? De mi a fenéből csinálom ezt vajon? Hát nem baj. Ez a lényeg, hogy jó cuccot csináljon. Need anything? Nincs, úgy néz ki, hogy a Greenforge-os izé, meg a... hogy hívják, az ugyanaz volt a két dialógus. Lássuk, hogy mit árulsz. Ó, mindenféle... Warhammer, ez tök jó. Darkfire shortbow. Aha. Enchantment. Rezisztancia fire damage, meg cold damage-re, meg haste. Oké, ez az ez rohadt jó. Tudnék én is haste-et használni. De hát ez is elég drága. Mindennek úgy felment az ára. De hát ki fogom venni a ládából ezt a sok common itemet, hogy beraktam. És eladogatjuk jó pénzért. Aztán veszünk belőle durvább cuccokat. Harmónium halberd. Hunter's Mark. Rabbit card. Board of Life Stealing, very rare card.
Short sword. Ezek már durva fegyverzetek itt. De durva ez a hely is amúgy. Szerintem elég jó felszereléssel rendelkezünk amúgy. Ennél rengeteg jó cucc van. Ó, Swordmaster Glove. Ez nagyon jól hangzik. Annyira, hogy... Hát a missile snaring az még mindig nekem jobb, de... Meg ezzel profi vagyok amúgy is. Kardommal. A longswordot tudom használni rendesen. Ez nekem igazából nem hasznos. Levágott fejeket is árul. De ezeket lehet, hogy én adtam el neki, ugye? Hát ezekkel nem tudom, mit csinálják ezekkel a jó armorokkal. De hol lehet a több Infernal Iron? Úgy emlékszek, hogy nem raktam le, de ezek szerint leraktam. Akkor megyünk és I'll be here if you need anything else. megnézzük a kempet. Tényleg, ha most a kempre rámegyek, akkor hol fogok lekempelni? Egyet már pihentünk amúgy. De nem fogunk pihenni, csak bemegyünk a kempbe. Hát hol vagyunk mi? Hát kijöttünk ide. Let's have a look. Na nézzük csak. De ennél már jobban, ezt is el lehetne adni. Lehet a zöld itemeket el kéne adni az összeset, nem? Goldot ér. 330 goldot ezért a... Ez csak zöld. Ez is. Szerintem ezeket a zöld itemeket el fogom adni. Hogy legyen egy kis money. Nem is érnek olyan sokat. History check. Há? Megfélemlítő a izé. Ó, ezek mind mehetnek eladásra, van egy ilyen érzésem.
Mert nem fogja összekeverni itt nekem, ez így maradjon sorba. Hát azért, amik nagyon jó szolgálatot tettek, azt nem adom el. Nem látom itt, ahogy is hívják ott a vasat. Kell lenni nálunk. Vagy lehet, hogy odaadtuk az összeset az upgrade-re. A fene se tudja már. Ennyit eladok szerintem a kovácsnak. Premium trinkets and doodah. Lost Light in... Az utolsó fény. Need anything? Hű. Tudtam, hogy összekeveri, bassza meg. Éreztem. Nem baj. 728 goldja van. Egyik dagger mehet. Így, hát azért nem túl drág ezek. Addig kerestem valamit, ez most. Maradnak. Agate. Elég sokat ér. Ó, nem. Nem ér sokat. Hát ennyi. 2000-esre fel tudtam tolni a manit. Ez az érdekes lehet. Ezt profin is tudnám használni, mert short bow. Ja, de nem. Egy később esetleg. Most váltottam magamat át ilyen elektromos cipőre, ki akarom itt próbálni ezt a taktikát. El is felejtettem most az árnyak elleni csatába, de hát árnyak voltak, úgyhogy gyorsan kellett cselekedni. I'll be here if you need anything else. Nagyon jó. Emlékszek, hogy volt vagy 3 olyan darab vas. Most akkor mind a 3 kellett az upgrade-éhez Karlaknak. Fogadjuk, hogy vissza fogom nézni a részt, és én vagyok a vaks, és nem látom az inventorikba. Mindegy.
Amíg viszont gondolkodok... Ez is nagyon jó. Hát nem tudom, még jobb ez vagy ez. Heavy armort, azt senki se tud sajnos még hordani. Nem eddig hozzak állak ezeket. Még lehet, hogy fel is vehetné a sisakot. A kesztyűt. Talán médiumot tud. No jól van. Jól üzleteltünk. Csináljunk egy mentést itt is. De menjünk, beszélgessünk még a többiekkel. Azt mondta az öreg elfnéni is, hogy vele is beszélgethetnék, nem? Valami ilyesmi volt a... Nézzük már szét, hogy hol a fenébe vagyunk amúgy. Talk to Jaheira, aha, vele kell beszélni. Last Light Me. Körül kéne nézni itt alaposan. Hello. You need something? Ask Jaheira. I'm on duty. Oké. Jó van, akkor beszéljünk Jaheirával. Majd utána körbenézek. Preparing to march, I wager. Seems that way. Don't wander far. Ceris. We need to talk. High Harper of Baldur's Gate. Harper? Miféle rang lehet ez, vagy... Please, be welcome. Have a drink. Na, ma már ittam, kösz. My gods! To your very good health. Egészségedre. Jó vagyok inside-ból. Nyomjuk. Oh. She is anxious for you to drink the wine first, and it's an anxiety you recognize. Not every knave prefers a blade in the ribs or arrow in the back. Így Some van. prefer poison. Közben nem kérek. De medicinálok is. Akar mérgezni a néni, úgy tűnik. Szerencsére orvos vagyok. Félig. You perceive a faint hint of cloth grass, a herb that is said to elicit the truth. Jaheira smiles at you knowingly. It doesn't spoil the taste, if that's what you're wondering. Lehetnék rógos. No, but it does leave the subject paralyzed. Whatever comes after, I would have you standing on your own 2 feet. Hát elmondta. De remélem, hogy nem fog rákérdezni a sötét énünkre. Ugye bizalomra alapoztam ezt a kapcsolatot, hogy mikor megmutattuk nekik az artefaktot, meg minden. Remélem nem vallom be a... Bottoms up. Ó, nem tetszett Shadow át a megélnek se. Well over a century old, and yet it hasn't lost a hint of flavor. Still not quite so sure about you, though. People tend to lose more than just flavor when illithids get their hands on them. I speak from experience. There's an air about you. Something alien. Answer me true and do not lie. The parasite is changing you, isn't it?
I will take your word for it. And hold you to it, too. I have every reason to be cautious. I've traced people like you. People with parasites in their brains. All the way here from Baldur's Gate. The cult of the Absolute is spreading through the city. Quietly, quickly, and with unsettling deliberation. We tracked them to this ancient village, only to be faced with a man we killed and buried over a century ago. Az igen. Jó, valaki kiabál a háttérben. General Ketherick Thorm. Ketherick Thorm. Remember that name. He's the leader of the Absolutists. Ismerős a neve, He nem? was a Sharan once. Aha, Took to pont building azt an army akartam of dark mondani, hogy justiciars beneath this Dark very Justiciar village. a könyveiben Alongside the volt local róla druids, írva. we made it our business to see him deposed, dead and buried. But he's returned. Not only does General Ketherick Thorm live again, it seems he is no longer mortal. He has become, in fact, invincible. Ajaj. We met him on the road here, commanding an army of the Absolute, intent on destroying Baldur's Gate. I put an arrow through his eye myself, only to watch him pluck it out like a splinter. He healed right in front of me and chased us into the shadows. Things looked hopeless, but experience has taught me that no matter how bleak things look, there's always hope. You are that hope. Protected by your artifact, you can infiltrate his forces at Moonrise Towers, posing as a true soul. Hát az lenne a Find terv, out what it hogy is that makes oda him megyünk. invincible, so we can strip him of his advantage. Once Ketherick is without his shield, the sword. Together we assault his tower and put a final end to this blight. You're the only one who can get inside the towers. You were born for this mission. Or made for it, rather. Besides, you need this. You need to heal yourself of your infection. Hát, Any cure starts with understanding the disease. Whatever magic Ketherick's using to control these tadpoles, it must be at Moonrise. Until then, we keep drinking wine when we na meet. ez nagyon jól hangzik. You're not our only secret weapon. Isobel. A Isobel. faithful cleric of Seluna. And a light in the darkness. She cast the moon shield around the inn. It's the only reason we're still alive. She's upstairs in her chambers. Tell her I sent you, and she'll see you through the shadows safely. Oké, fel vagyunk bérelve, akkor be kell hatolni a toronyba. Ez már a harmadik dolog talán, amit ott el kell... Úristen! Seek protection from the shadow curse. Isabellával kell beszélni. Find the Gityaki Crash, hát... Leaves the shadow curse. Aha, Shadow Art az resistál erre a curse-re. Hozzá több Infernal Iron-t, hát oké. Finest stock. Nem tetszett Shadow Art-nak meg Gale-nek, hogy itt van egy pohár bor, de hát... Mit csinálják? Hol van? Mit mondott az emeleten, nem? Potion of Invisibility, oda van kitéve. De el lehet nyugodtan vinni. Nem lopás, ugye? A kölcsön veszem. Ott is.
Várjál, mert ez a Bracchus, ez a kis nyomorult goblin vagy ki. Neki kell valami barátját megmenteni. Várjál, hogy menjek fel a lépcsőn. Izabella naplóját elolvassuk előtte, mielőtt beszélünk vele? Hát nem szép dolog, de most ez van. Valami field van benne. Nem tudom kiadni. Lehet heal-elődni. Valami baja van ennek az Izabellának. Oké. Megérte elolvasni. A szét van. Menjünk, akkor beszéljünk vele. Itt van. Hello, nagyon nyomatja a spellt. Az igen, hogy nyomja a barriert. Nem semmi. Ajaj. Ugye kiolvastuk a naplójából, hogy valami retek ment a torkára. I didn't realize I had an audience. The true soul who's going to save us all. I'm Isabel. Pleased to meet you. Bully for us. We've been waiting, hoping against hope, for someone like you. Free from the Absolute's influence, yet able to walk among cultists. It's almost too good to be true. But I'd be a poor cleric indeed not to avail of a blessing when I see one. Let me guess. Jaheira sent you to beg a protection spell off her favorite cleric. Big protection? Aha. Ránk is nyomta. The blessing falls uneasily over your tainted body. Tainted. You can't help but dream. To kill her would destroy all of last light. You yearn for it so deeply. Ajaj, kezdek megzakkani egy Perfect. cseppet. It'll make you Nem immune tetszett. to the lesser effects of the shadow curse, which will get Sötét you szívemnek closer nem to the tetszett ez a towers. dolog. But there are places it won't help. Places where the curse is darker, stronger. Aha. The cultists are able to traverse even the deepest shadows, though. I don't know how. The Harpers are trying to figure it out. De már Shadowheart is. Night magic. Dark Lady, forgive me. Gondoltam, hogy neki nem tetszik ez a Good dolog. nose. Like a nasty little terrier. Ketheric is a frightening man. But you have something he doesn't. Allies worth having. While you're busy in the towers, I'll be sure to... Wait. Do you hear that? Ajaj. Something's wrong. Na mi a baj? Nem már. Flaming Fist Marcus. Hello, Isabel. Marcus, is that you? Marcus, te vagy az? What's happened to you? Mi a fene történt veled? I've been blessed.
You can be too. Come with me, and you can hear all about it from Ketherick himself. Baj van. De csúnyán nézünk rá. Mi vagy te, kérdezhetnénk? Ismered ezt az embert? Azt mondom, kövessük ezt a szárnyas freaket. He's a flaming fist. Hát az a neve ki van írva, azt Came lát. with the others when we created this haven. And I thank you for your hospitality. True soul, my instructions are clear. Take the girl to Ketherick. Aha, életbe oda kell vinni. A fenéket. Majd én próbálom a mindodat. Kipróbáljuk. Gyerünk. 6-os kell dobni. De azért kérem Shadow segítséget, mert ismerjük a kockát. Így né. Szétpróbálom az elméjét. A haunting face swims into your mind's eye, its instructions vivid in your mind. Nothing is more important. Semmi sem fontosabb, mint hogy oda vigyük ezt a nőt itt élve. What's going on? Ajaj. If you have something to say, say it. Markus megpróbál elrabolni. Mi az a beállás amúgy? Pathetic. The Absolute sees all. Az abszolút bekaphatja. Punished. The Absolute. Of course. Mindenkinek tetszett, You hogy can't believe them, Marcus. Ketherick will never give you whatever it is you've been promised. He already has. Time to go, Isabel. nyugodtság van. Ajaj, nagy baj van a pajzs, csak a pajzsot ne. Constitution failed. Úristen, elvitte a... Nagy bajba vagyunk. With Isabel dead, the whole sanctuary will be flooded with Nem. a far finer future than her taken alive. Fene történik velem, kezdek megőrülni. A Shadow Heartot is inspiráltuk meg minden. Itt vagyunk a csávó hátánál, rengeteg ellenség van. Hűha, na gondolkozzunk. Először is. Hadd menjen. Így. És nem pihentem, ugye? A fenébe nem tudunk rá egy ilyet küldeni. Oké. Megtaszajtottuk egy cseppet. Meg lehet, hogy iszok egyet, mert innék, de nem tudok, ugye? Na, sajnos nem tudok inni többet. Fenébe. Most a szárnyas... Hoppá, azért, hogy hátba vágtam. Ez a szurkáljuk szét ezt a szarház. Hova mensz? Mindenki hátba vágja ezt a szerencsétlen. Valamit ránk nyomott, de koncentrálunk. Mit varázsolgatsz? Úgy látom, hogy lent is action van, de hogy szóljunk most bele? Mi történik itt? Jézusom, az egész egy szét van. Nem jó, mert én még beszélgetni akartam itt emberkékkel. Winged Freak. Tele van az egész hely. És szerintem az lesz, hogy koncentrálunk erre a faszra. Méghozzá mindent, amit csak tudunk rányitunk.
Isten itt. Oké. Bye forever, pal. Na kell, neked le kell osztanod egy pár pofont. Küld meg keményen hátulról. Ez az. Tehát te mindjárt Kálak egyedül kicsinálja ezt a szerencsétlen. Azaz. Nagyon szép. Most nincs génlél. Önmegsemmisítés bekapcsoljuk a legrosszabb esetben. De most fel lehetne olyan robbantani az egész mindenséget, az egész világot. Négy. Oké, ez le van sebezve, azért remélem a többiek is. Körbe nagyon a nőt itt akarják, tényleg, azt nem hagyhatjuk, ugye. Mindenki meg van lepődve sajnos. Na most én jövök. Én szerintem bevégzem ezt az embert. Méghozzá ezzel. Critical hit megy rá. Ennyit tudtam sajnos, csak ugye, vagy tudok inni, vajon? Tudok egyet inni. Akkor kap még egyet. Nagyon jó. Jó bírja sajnos. Nem. Ionic Backlash mehet. Azaz, jó volt. Most hatott ellene. Meg van paralizálva. Azért úgy látom itt. Az igen, harcolnak rendesen a népek. Jól tolják. Jaj, ne! Isabel meg fog halni. Azt nem hagyhatjuk semmiképpen se. Olyat lehet csinálni, hogy... Várjunk. Utkor lehetett ilyen izét dobálni. Hogy csináltam? Hozzávágunk egy ilyen nagy healing potion-t. Nagyon jó. És ennyi igazából. Kálak, neked oda kell menned szerintem most. Akkor egy ilyet rájuk nyitni előre. Gyönyörű. Gyönyörű. Ó, ezek megdöglenek itt. Ez a Skálak lehozza. Ez az, mehet a következő. Ennyi. És még tud is menni. Hol van a többi? Sehol. Oké, szerintem Gale. Szerintem ez már csak elég. 36%. Akkor menjen fejedbe rakétával, hagyd menjen a torment rá. Így, 150 XP, nagyon jó. Oké. Az mi van a nőcival? Paralyzed-val van. Nem tudok odáig menni, ugye. Segíteni kéne a többi népnek. Na, megölték szegényt. A nébe. Nem kell hagyni a ház népét meghalni, mert még gondolkozzunk, nekünk innen ki kell jutni. Dash. Hova tudnék? Hol volt itt a lépcső? Aha, itt van. Mindenki az ajtóba áll, nem tudok sajnos oda menni. Át kell őket ugrani.
Dasselek. Ide. Another step forward. Az a Jaheira átváltozott 10 évé. Harper Bor. Aha. Jó nyomja. Hát szerintem Shadow Art meg kijöhet ide. Akkor nyomhat valami epikus cuccot. Nem tudom már mit kéne, hát esőztessenek el engem. Túl messze vagyok sajnos. Ez most nem válik itt be. Már. Minusz egy HP, nem baj. Joló! Uah. Meg se kottyankálnak, hát nehogy már. Egy megvan, hol van a többi? Annak még itt valahol. Aha, ott van egy. Szerintem ő. Hatot kapott, hagyjuk meg Karlaknak. Meg se kottyanak az olyan kis szarságok. Még befejezzük szerintem ezt is itt. Nem, itt le tudjuk talán nyilazni. Kritikál itt nagyon jó. Hányan vagytok még? De elég nehéz itt átlátni a helyzetet. Hát igazából... Hol van még enemy? Ha? Nem látok itt senkit. Aha, itt van még egy. Igen, mutasd meg mit tudsz. Ó, szegény oda se bír menni. Még ez van már, csak ott ugye. Aha. Oké, jövök. Megpróbálok oda dashelni. On my way. Mert ez itt állna egész nap. Pusztulj már el. Jó, ennyit tudtam csinálni, de... Aha. Na? Valaki invisible. A Isabel gyógyítja magát ezerrel. Meg vagy. Hehe. Paradita van a korban, azonnal meg kell lennem. Hűha, hát ez egy rendes ambush volt, de szerencsére kudarcot vallottak. Inget horror. Horror volt az egész egynek. Na mi a fene van? Én nem tudok mozogni, nem tudom forgatni a kamerát. Na. Élesnek kell maradnom, hát nekem is, de meg sem tudok moccanni. Azért mondom. Isabel szobája. Isabel, are you all right? I'm fine. Marcus has been with us since the start. Marcus egy kibaszott seggfej volt. De nem az volt, amíg hogy csúnyákat mondott nekem, ugye? You were the target, Isabel. They know how important you are. But they don't know about you. Ketheric will strike again. We need you to strike most már first. sürgetnek is. Discover the source of his invulnerability.
Make him mortal so we can make him bleed. Ki fogjuk véreztetni. Good luck. Véreztetni fogjuk ki. We're in more danger than I knew. If something happens to me, everyone in this inn is dead. Like that. Nem hagyom ez megtörténni. Why does a man like him do anything? Power, spite, some kind of twisted personal morality. I can understand why he'd want me dead. Without me keeping the curse at bay, everyone in this inn, everyone intent on killing him, is dead too. As for why he'd want to take me alive, I don't know. And I don't want to find out. Now that we have you, I hope I won't have to. Mondhatnám, hogy fáradt vagyok, hogy folyamatosan ezt. Good, because your work here is only beginning. No mercy. For Ketherick will have none on you. End this. Nem lesz merci, nem lesz merci. Ezt előre elmondom. East Marcus. Ó, nála volt a kukac. Ezt már azonnal magunkba passzintjuk. Great Club volt nála, valami fos armor. Shifting Corpus Ring, Invisibility, meg Blur. Jaj, ez bekapcsolja a Blurt a játékban, nem már. Isten őrünk. Ó, itt jó kis kukacot találtunk. Na nézzünk körül, meg lootoljuk szét az embereket, mert... Iha. Ezeket így egy csomóra pakoltak Kárlak. Úristen, Kárlak, ez brutálisan lenyomta ezeket itt. Egy cseppet beomlott a tető. Hello. No surprise to find a traitor among the Flaming Fist. Honor isn't De their a strong Flaming suit. Fist az ilyen csicska társulatnak tűnik, ahogyan mondani akartam többször is. Emlékeztettek egy kicsit a Witcherbe volt ez a banda, ez a lovak banda, valami, ott is valami flaming valami voltak, valami rózsák, flémelő rózsák, vagy mi a szar. Azok is nagy kretének voltak. Ezek kicsit arra hajaznak. Rafael 666 HP-vel, mi a fene? Level 16-os. Rafael, veled lehet beszélni? Ez volt, aki ott elvitt minket egy körre, és volt egy terű asztalkám, aztán nem is ehettünk semmit. Hol akarja Rafael? It's good to see you again. I'd ask if you've made any progress with your little problem. But the telltale twitching of your eye is answer enough. 666 HP-je van ennek a csávónak. My dear, nothing is coincidence. Mortals trifle themselves with free will, as if their betters have not molded every potential path ahead. No offense meant, of course. I'm sure everyone in Last Light thinks they could have changed things. They're not the only ones ripe for temptation, you know. My last contract here fed me for decades. Fed me. Family troubles. Not my family, of course.
I never surrender knowledge for free, but one good turn deserves another, does it not? To repay you for the souls sent my way, I offer a taste of the truth. Ketheric Thorm, proud father, man of faith, utter fool. On the night the Harpers sealed him away, someone murdered his entire army in cold blood. Now who would possibly benefit from such a massacre? If you want to know more, I could work the exchange of such precious knowledge into the terms of your future deal. But the time for quibbling over clauses and contracts hasn't quite arrived. You'll be limping back to me soon enough. For now, I'm afraid you've already made me late for a meeting with another client. I'll see you soon. Valaki lemészárolt ennek a csávónak a seregét, Ketheriknek álmába. Ez nagyon durva ez a pasas amúgy. Egy az egyben ilyen Ganterodim kisugárzása van. Hogy vigyázni kell vele. Beszéljünk már ezzel a szerencsétlennel amúgy. Ah, you. Yeah. Ismerlek téged, mondjuk a... I was about to ask you the same. I'm going to Moonrise Towers in search of my friend, Walbrin. And you're doing... general heroism, I believe it is? Így van, én vagyok itt a hős. Oh, welcome to the club. There are deep gnomes being held in Moonrise Ja, ezt már Towers. mondtad. One of them is my friend, Walbrin. If he's there, I plan to find him. Good luck. You wouldn't even know what he looks like. Then again, my track record is, well, discouraging. That's very decent of you. Very decent of you indeed. But I won't stand idle. I've spotted an alchemist's scales, and had already been cooking up a little something that might help against those cultists. No. I'll get to work on the brilliant retort. You get to work at the towers. Deal? Ja. A tervek, amin dolgozik. Don't be ridiculous. If I give you the schematics, how in all of Tyrell am I supposed to make the damn thing? Now, you, off to your heroism, as it were. Some of us are counting on you. Számolunk rajtad, jaja. Ó, meghalt az a Ceris nevezető. Vele nem beszéltünk a fenében már. Kilútorni se tudjuk, mert ugye lopás. Not for communal use, it seems. Csak meg akartam nézni, mi van a zsebében. Respect. Or some more cunning. Ezeken a Winged horrorokon nincs semmi. Tényleg nem tudunk vele beszélni holtával. The corpse has nothing to say. Nem akar semmit sem mondani. Beszéltem itt vajon mindenkivel, aki fontos? Monit Vidor. A fene vagy. He still won't speak. Ez is ilyen Just keeps going flailing. with the bloody song. Nothing of use on his person. Oh, hello. His original writ of duty, Téged signed by ismerem. Eltan himself. Fella must be one of the very first Flaming Fist. He must know something. Let's not give up on him yet. Őt mentettük meg a tűzből. I don't suppose you found a way into the towers. Rövidesen megyek oda.
Merciful Timora. That's the first piece of good news I've heard since Elturel. But I'm not pinning all my hopes on you. I trust you will do everything you can to free the Duke. Hát But in case megpróbálj. you don't find a way, I'll be heading to Baldur's Gate to seek reinforcements. The Council sent a carrier pigeon with news that the city has been dealing with absolutist attacks. The Steel Watch is holding strong. I'll request that Lord Gortash send some of them to aid in the fight against Moonrise. The curse won't harm them. Holy shit. That's my old boss. The guy who sold me Micsoda? to Zariel. You know the name Gortash. Gortash. A councillor with considerable influence on Baldurian industry and politics. But he is no lord. What, mi az a Steel Watch? Lord Gortash is the man responsible for the creation of the Steel Watch. It's no wonder he earned the title. The Steel Watch are the future of warfare. Gondian automatons that can be sent into battle without risking any lives. Except those of our enemies. Lord Gortash had only completed work on the prototypes before Ravengard and I left for Elturel, but even they were formidable. With the Steel Watch at our backs, we can storm the tower whatever Ketheric throws at us. I'm sure of it. I'll do my best, but there's every chance I'll fall to the curse of all the cult before I reach the city. Don't count on me and assume no aid is coming. Work with Jaheira. That Harper's mind is as sharp as her blade. Follow her guidance. Farewell. We'll meet again, God's willing. Tehát ez a Gortash, valaki ezzel adta a lakot, az rosszul hangzik, úgyhogy hogy beszélni is akar velünk. So Gortash is a lord now. I'd like to clap eyes on this Steel Watch of his. You already know the story. I was Gortash's bodyguard, loyal as they come, when he made the deal with Zariel. She got a test subject for her infernal engine. I never found out what he got. This is the kind of man who gets a title. Authority. Makes me sick. The city. Baldur's Gate. Home. I can almost taste it, you know. Not even Gortash can spoil that. Oké. Tudunk még vele beszélni, vajon? Mondjuk pihennünk is kell egy feles legalább. The journey back to Baldur's Gate won't be easier, but your task here is harder still. Timora be with you. Ahogy látom, nem akar többet velünk tárgyalni. Itt ilyen flaming fistesek vannak. Hát... Map of the Shadowlands. It's fine. Jaheira won't even notice we're gone. Even if she did, it doesn't matter. Miféle buff van rajtunk? Blessing of Saloon. Ó. I know, but we need a plan. Greater Healing Potion. Hand Crossbow. Itt jót lenne, fel tudnék venni. Reddi szar, mi jöhet mindegyik. Na, hát tudunk még beszélgetni. Traitors among us. Árulók vannak köztünk? A child taken. And still I can only feel relief. Micsoda, a gyereket elvitték? If they had taken Isabel too, Ja, tényleg a gyereket azt elvitték, bakker. Még kiállt mellettünk.
You know me already. But you'll have the honor of making up for my blunder here. I trust that you will. A search burdened by unnatural darkness. But don't let that discourage you. Keresnek valamit. Hol hallottam a nevedet, ezt már elmondta nekünk Állak amúgy. The same way hoppers learn of anything. Poking noses where they don't belong. We sent an agent to infiltrate this cult. The latest fad among the city's bored nobility, I thought. Until that same agent returned and tried to plant a knife in my neck. My first encounter with a true soul. Huh. I'm glad ours ended on friendlier terms. From there, I made some inquiries of my own. Saw firsthand how easily the cult could turn friend to foe with but the twist of a tadpole. And so I gathered my harpers and came to the source. Moonrise Towers. Ugh. Some crusty balladmonger, I expect. They have me slaying gods or laying with them, depending on the bard. Volothan Piedarm? Oh, that old fraud should be dust a century past. But then, lies live forever, and he's half made of this stuff. You'll have to sing that one for me when all of this is done. In any case, it was a lifetime ago by now. And for all our victories, we remain on the back foot. We fight, we die, and we just hope that when our time comes, there is someone else to take our place. That remains to be seen. Criterion number 1, make Catterick bleed. Criterion 2, survive that thing in your skull. Aha. Jut eszembe, tényleg be kell raknunk a kukacot. Akkor erre volták azt a kis szarvas gyereket a fenébe már. Meg is ölték a picsába. Always knew Marcus was a snake. He did well to knock the light out of him. Jól csináltam. Jól csináltam, ezt én csináltam. Hát te... Did you see him? The traitor? Úristen! Disgusting. Egyetértek. A cseppet megriadtam azért. Jézusom. De hol a fenébe vagyunk? Last like in itt a... Aha, itt beszélni kell valami harperekkel. House in the deep shadow, a mély árnyékba lehet menni. Jó, mert felvettük, ránéztünk a térképre, most már vannak ilyen pontok. Ez tök jó. Mentek itt egy nagyot és berakjuk a kukacot. Yeah. There's more where that came from. Megpihenünk egy feles szerintem így. Just a brief respite. Ujjjjjjjjjj. Teppet. Laggosan pihenünk. Na. Mi a fene ez? Mi történik? I wish we had a bloody army. Or steel. Az itt már lefagyott majdnem. Na, tehát rakjuk be a izét. Ó, az agyunkat. Megrendezzük egy cseppet. Na várjunk ide, miért nem lehet meg? Kell ez a Psionic Overload. How's the barricade coming along? It ain't pretty, but it can take a beating. It'll need to. Hát ez annyira nem jó, de Cleric's magic forszán won't el. hold out the darkness forever.
Temporary hit pointot lehetne rakni. God's blood, this is heavy. It's for a good cause. Aye. Our asses. Chihiro wants to know about supplies. Will we make it home? Burning Hát nem is tudom, itt egyik se olyan nagy. Just about do. Force tunnel. Just about. We shouldn't hang around too long though. Transfuse health. See any movement out there? Too dark to tell. Na, menjünk ebbe az irányba, nézzük ezt a Psionic Overlordot. Így, aztán megnézzük következőnek ezek közül valamelyiket. Nem számolom, hanyadik férget rakom a fejembe. Meg... Na de várjál, akkor most már odaadhatom az izét. A botot Gélnek, na azt a fákját hozzá. Van védelmünk. Ugye? Meg nálam itt a világítós nyaklánc. Shifting Corpus. Mi lehet az a Blur? Próbáljuk azt is. Nézzük, hogy ezek mit akarnak. You mean to reach Moonrise, and I've orders to help you. The path to the towers is drenched in blackness so deep even a torch cannot quell it. Yet the cultists have found a way to move freely. Whatever this method, you must claim it. A cultist convoy crosses the land as we speak. I've readied an ambush. Say the word, and we fly. Menj előre! Isabel's blessing is a palliative, not a cure. Some shadows even her magic can't counter. Aha. Mondhatnánk, hogy majd catch up. Catch up. Tudjátok mi? Szerintem van még időnk, hogy jóló, nézzük ezt meg. Splendid. I'll mark your map should you lose the way. Harper's with me. Stray no more than an arm's length from your course. Oké, rajtuk is volt a blessing. Nagy királyság. Rájuk vagyunk. Hova megyünk? Ha go to the ambush site, mi lenne, ha elnéznék? Itt a hosszabbik úton megyek, megnézzük, hogy mi ez a house in the deep shadow. Jól hangzik. Remélem, hogy nincs időhöz kötve ez a... Hát kóricálhatok, hogy attól még nyugodtan. Keveset. Körül kell néznem mindenütt. Akkor most folyamatos világítás, adnék a kardom és hogy rá van téve. Nagyon jó cucc. Nem tudom mondani, hogy mennyire jó. Nagyon. Már hogy mindenkinek a perception-e failed. Ezért vagyunk megszületázolva, marha jó jönnek a mik ezek. Jézusom! Ezek egy kicsit sokan vannak, és én vagyok legelől az arcukban, misszel mind remélem. Nagyon jó. Ott maradt. Hogy baszolj meg, oda rántott, és kritikál hittel. Hát ezt rendesen benéztem, mi a franc van? Várjál már. Hát hogy rend? Aha, rendesen ezeket elintéznek minket. Szörnyű. Ez mi a fene? Oké, szerintem ez nagyon durva. Hát ebből hogy a fenébe másszak most ki? Hát. Gyönyörű. Ó, azért. Kapták rendesen, de belehaltam a robbanásokba, ezek felrobbannak, hogyha
meghalnak. Ez nem jó. Jöjjön Gale. Oké, Shadow, hát már csak te maradtál. Hát ez... És az a baj, nem vagyok elég kipihenve az, hogy revivaljak. A fenébe már pihennünk kellett volna. Szerintem csak el tudom kelteni kállakat, azt annyi voltam. Olyat lehet csinálni, hogy... Nem tudok dobni potion-t. Én meg haldoklok. Két ilyen nagy szar van itt. Nagy szarba vagyunk mi is. Kállak, neked innent kell mindenképp. De csak ennyit tudod csinálni, iszik és kész. Ó, hát ez így... Hogy? Nem már, az a critical hit, az kurva cucc. Itt végig van, így arrá vernek. Meg is vagyok halódva. Oké, viszont ezzel még... Ezzel... Bejövök, de... Inni tudok gyakorlatilag. Tényleg tudjak inni ilyen izét is. Hol a francban van? Tudom, hogy volt belőle több. De úgy látom, azt nem ihatok, ugye? Ilyen sebesség potion-t. Ja igen, itt van 6. Nincs valami, ami kimentene ebből a helyzetből? Mondjuk. Jó lesz. Annyit tudtam hozzátenni. Jézusom, mit kapunk? Hányan vannak ezek a szarházak? Na. Ezeket fel kell gyújtani igazából. De igazából ez egy veszett ügy. Egyszerűen nem tudok ebből kimászni sehogy, akárhogy ne legyen. Aha. Jó rajtunk ütöttek ezek a seggfejek, basszus, itt volt mentés utoljára. Hogy rohadnának meg? Oké, hát az a baj, hogy nem vagyunk kipihenve teljesen. Úgyhogy ez így lehet, hogy nem fog menni. Lehet, hogy pihennünk kell egy nagyot. Lehet, hogy ezt is fogjuk tenni. Aztán neki megyünk, megnézzük azt a helyet akkor is, akármi van. Hogy rohadna. Akkor irány egy... Nem elég a kis pihenés, megyünk szembe. Pihenünk egy nagyot. Még lehet, hogy beszélni is kéne a néppel. Hát, ha tudnak új dolgokat mesélni nekem.
So, that's what people mean when they talk about butterflies in their stomach. Did you want something? Na, Catterick Turner, mit gondolsz róla? Difficult to say. A fellow servant of the Night Singer would surely be an ally to me under most circumstances. But something doesn't add Nem up. stimmel vele. I'll need to see where his allegiances truly lie. Egyetértek. Meg kell tudnunk, hogy mi az igazi szándéka. Soldier? Több ilyen Infernal Iront kell keresni. Let's hope Damon is as good as he seems. Once my engine's handled, I can focus on more important matters. Tadpoles, cults, frosty pints. First in my heart. Seek out the Drider, crush it like the vermin it is, and let the way to Moonrise open. We can't let the Absolute taint my father's mind. Then we know our mission. All roads converge at Moonrise. Oda kell mennünk. Bízhatunk Florikba? Szerintem bízhatunk benne. I was 11 when the Councillor spotted and slayed an assassin who stalked father from the shadows. Igen, I was szerintem 13 when she megbízhatónak brought tűnt. word of a goblin warband advancing on Rivington. Her keen scouting saved 100 lives that day. The Councillor's loyalty to my father is beyond question. She's as steady as Tyr's heartbeat, as upstanding as the Sword Mountains. Father's at Moonrise Towers, and we need to save him. Oda megyünk. They want violence, they want control, they want Baldur's Gate. Who better than Grand Duke Ravengard to surrender it? Who better than the commander of the Flaming Fist to dismantle its defenses? They will infect him, and the city's guardian will become its ruin, unless we put a stop to it. We can't and we won't. The shadows be damned. How can I help? Need something? Látom, őket nem nagyon izgatja az egész téma. Akkor pihenjünk le. Na. Beszélgetni akarnak velem éjjel. Beszéljünk akkor éjjel. Hey, soldier, Oh, yeah. Well, I'm not feeling so good. My engine. Na pedig most sem vitattuk meg. Feels like it's going to burst out of my chest. Bele kell menni jó hideg vízbe. We need to catch up with Damon. See if he's thought of a way to fix this thing. If it can be fixed. I'm sure we will. But, in case we don't, a bit of advice. You leave your left flank wide open. If I'm ever not around to cover it, you may find yourself on the wrong side of a goblin spear one of these days. Aha. De most voltunk megfixálni az engine-t. Nem is ért semmit akkor. You know, I feel a connection between us. Like we're two souls walking the same path. Every step we walk trails blood. Killing is an instinct for us. I respect you for that. I would keep the murders in our own camp to a minimum. But otherwise, we're very much on the Miről same beszélsz, Asterion?
I just worry that we're not considering all our options when it comes to our uninvited guests. How many people are infected with them, do you think? Hundreds? Thousands? And they're not just goblin trash. There are powerful people in the worm's thrall. Whoever's waiting for us at Moonrise Towers controls it all. But if we can take that control from them, imagine the power we'd wield. Hát, Asterion. Ez is érdekes, meg ez. That's just the thing. If we control the parasites, then we can order them not to change us. All the power, with none of the tentacles. I'm just saying, there's an opportunity before us. If we can control the tadpoles, we can keep ourselves safe and enjoy a little world domination on the side. You can't tell me that doesn't sound fun. Hát igazából funnak hangzik. Hát ez a Get Rid of Parasite, én már elköteleztem magam amellett, hogy hallgatunk az álombeli nénire is. Annyi férget rakok a fejembe, amennyit csak tudok. I knew I was right about you. It's so good to find a kindred spirit. Of course, this all assumes we live long enough to find this moonrise, but I'm feeling optimistic. Érdekesen hangzik. What's on your mind? Hát a világuralom. Egyszer el fogja törni Shadow át azt a tárgyat. Addig piszkálja. Ja. Szerintem pihenjünk egyet. Jó, mit együnk amúgy? Van rengeteg kaja. Vegyünk répát. Citrommal. Meg mindenféle alkohollal, amit találunk. Meg gombával. Almát rá, ez az. Ne! Ajaj. The voice of the absolute is strong here. And getting stronger. I don't know how much longer I can resist it. Mi a helyzet? But it's good to see you're making progress. Ugye most máshogy nézel ki. Régen találkoztunk amúgy. You took an unexpected route here. You did a brave thing, saving those people in the grove. Ja, még most tartasz ott, hogy megmentettem az embereket. Szükségük volt a segítségemre. Not everyone would have helped. De Asterion biztos nem segített volna rajta. It just doesn't stop. Perception We are being már. bombarded by waves of telepathic energy. Wave after wave with hardly a breath between them. I almost dare not rest. Each wave a set of orders to the infected. The order for your transformation has been given many times already. I just hope my powers last long enough to see this through. Több képet kellett volna itt készíteni. Fenébe későn nyomkodtam. Na mindegy. Gyengül az álombeli néni. Az nekünk nem jó. De jól le van maradva a stream, amúgy remélem a hang nem csúszik, mert ha igen, akkor kamarú leszek.
Na mi a helyzet? Mindenki jót aludt? Mert én igen. Copper for your thoughts? Látom, hogy nem akarnak beszélni az állambeli néniről. Csak én láttam, őt lehet. De jó, szerintem menjünk vissza ugyanoda, ahol voltunk, hogy egy nagy mentés is mehet itt. Megnézzük azt az ambush helyet. Lemészároljuk azokat a lényeket, ezt nem hagyhatom annyiba. Erre indultam el, erre fel, ugye? Valahol itt voltak, ugye? Ez volt az a hely, ha minden igaz. Ugye? Nem kell nekem sötétség ahhoz, hogy eltévedjek, azt sem tudom, hogy merre megyünk. Tehát szerintem erre voltunk, ismerős ez a tény. Annak a hiánya. Itt volt az ambush, ugye? Na mentés még egy, és akkor mi lenne, ha kezdenénk egy olyannal, hogy elkezd énekelni a kardom. És most megpróbálom ezt. Arabellum mehet. A Shadowheart is nyom ránk egy kis resistance-ot. Így. Your desire. Let's move. Nem mehetünk is. Már megint fél a perception, ez szörnyű. Mi az, hogy a singing leállt? Nem már. Miért állt le a singing? Ne csináld. Fenébe. Úgy látszik, hogy ez nem így működik, vagy gondoltam, hogy fel lehet buffolni magunkat. És ugyanúgy el vagy baszva az egész. Jézusom, de hát inkább lemészárolnak itt. Lehet, hogy nem nekem kéne előre menni, ugye hát szétgyökerezték a testemet. Mindenki meg van gyökerezve. Hát mire mi jövünk sorra, addigra halottak vagyunk. Oké, ez egy fos. Én már ezt most visszatölteném, mert elbasztam a buffot, ugye? Remélem nem mentettem rá a buffolásra, mert ha igen, akkor ugyancsak szomorú leszek. Fenébe már. Azt hittem, hogy jó lesz nekünk, de ezek szerint nem. Akkor nem buffolunk. Viszont az, hogy a perception is failed, az nagyon csúnya dolog. Mi lenne, ha most Kállak te menjél előre, ha? Megint fél a perception, ez szörnyű. És olyat lehet azért, hogy Gale fogja, bedobod egy kis disznózsírt mondjuk. Na most nem lepődtünk meg. Én jövök, ugye? Hát már azonnal kezdődött a... Legyen most ez. Come on, can't stay idle. Igen, és ennyit tudtam csinálni. Mi a fenér? Most pihentük ki magunkat. Hogy olyan sokba kerül vajon? Nem tudok oda felugrani szélre vagy? Hát movement, fel tudnék amúgy mi? Attack opportunity. Jó, na most lenne jó a... Nincs véletlenül nálunk olyan... Misty Step. Roll. Oké, még akciót. Hát olyat kéne csinálnom. Oké.
Igazából ennyi. Dash-sel már a rohadék. Bele akarnak rángatni a tűzbe minket. Kicsit a kamera meg van őrülve. Úristen! Kállákat nagyon... Mindjárt ledarálják a picsába kállákat, tehát a fene történik itt. Hogy még nincsenek közel, mert felrobbannak. Ez jó erős te. Nem jó, Kálláknak vége lesz így. Csak Shadowheart fel nem tápolja valahogy, ezt miért nem tudom használni? Ja, jó utcát kombat, jó. Gondolkozzunk akkor egy sort. Akkor el kéne intézni még mielőtt ide jönnek. Hát, lehet, hogy másikat kellett volna inkább. Na, Gale meg semmit nem tud csinálni. Ez miért van vajon? Ha? Valamit nem... Valamit nem veszek észre. Hát akkor kell neked az kéne, hogy... De még disengage-elni se tud meg semmit. Ez miért van? Én vagyok a hülye. Mindig egy opció. Eloldotta a tüzet, jól láttam. Ó, ezek nagyon dasselnek. Ó, ezek rengetegen vannak. Jézusom. Szerencsére nem tudnak teljesen közel jönni. Na most kell valamit virítani. Valami nagyot és keményet, mert... Szerintem az lesz. Hol van ez a bomba, amit kaptunk? Az a maszkból csinált bomba. Orton explózió. Szerintem ez mehet rájuk. What interrupted? Na nem baszol fel. Nem már, hogy interrupted. Nem tudom átdobni ezen a szardarabon előttünk. Várjál? Lehet, hogyha... Hát csak már az action volt, és így lehet, hogy nem marad elég dobni, ugye? Jézusom, ez a sok item. Még marad. What interrupted, de hogy? Alright. Üsz. Oké, szerintem... de saved mindentől, ez nagyon szar volt. Hát a luck is minden. Ez a pusztuljatok. Jók vagyunk eddig. Még mondjuk sokan vannak és ez nem jó, és frontline-on halódik meg. De úgy látom, hogy ők is kapták rendesen. Jézusom, mit kaptak. Azt a rohadt teget. Viszont Kálak... Várja, lehet, hogy inkább Shadowheart-tal kéne felszedni majd. 33. Ezért... tényleg mire sebezhető ez? Nézzük már meg. Rezisztancia. Immunity Lightningra, még jó, hogy nem küldtem rá. Ez bírja a mágiát elég szépen, úgyhogy én azt mondom, hogy... Attack opportunity, ez nem jó. Hívjunk egy potion, így.
Például neked fel kell kelteni Karlakot. Na. Így né. Nyomni kell bele egy raklapírt. Hát ez nem sokat ért, de... Ez már lehet, hogy nem kellett volna elnyomni. Ja, egész biztos, hogy nem, hát én befejezem, ugye. Mondtam én is erre. Semmi nem történt. Hát 20%-ra minek nyomtam rá, nem értem. Mindegy, szerint ezt már lehozzuk. Ott megy az attack rá. Ajaj! Egy ütéssel kiütöttek Gélt a felébe. Nem baj, Karlak úgy látszik, hogy elevágott egyet. Nagyon gyorsan kéne elintézni ezt Karlak, mert ez egy nagyon nagy csekkfej ez a lény. Végre. Karlakot inspiráltuk is. Hát azt a cuccot nem kellett volna elnyomni, amit Shadow Heart most nyom. A fene történik. I'm ready. Ki kell nyomni az összes healinget, mert... Hagyd menjen. Így ne. Lehetett volna egy pihenést is nyomni, de... Hát mindegy. Na, az a bomba az elég effektív volt, ez a maszk bomba. Legalább teszteltük. De fostos fegyver volt rajta, meg Shadow Root, Sack, meg ilyenek. Hát ez lófasz. Shadow Cursed Vine-ok, meg mik ezek. Jézusom, de ezeket most művészet lesz kilútolni, hogy egymás hegyén hátán vannak. Szar nem volt náluk, semmi. Death Harpereket. Jaj, ne csináld már. Ezek az indák, ezek nagyon rosszak. Jézusom. Nem meghalunk az indáktól. Ne csináld már. Is that blood? No, never mind. Death Harper. Semmi. Nem tudok lootolni az indától, nézd meg. A végre. Jézusom, ez a... Hát ez... Pedig dobtam ide tüzet meg mindent, és mégis itt halódunk meg. Ennyi. Semmi nincs. Vagy talán... valami epic loot, egy kulcs. Egy napló. Na, kösz, hogy feljöttetek ti is. Na, hogy vegyem fel ezt a kulcsot? Ure pici. Oké, nézzük csak a naplót. Ez, hogy találtunk valami tikkot. Aha, a Bloody Needle Blight. Találd egy kulcsot, és ennyi igazából. Na vajon az mit nyit? Ezt nagyon meg kell találni. Talán a szaládát ott. Ó. He used self-immoláció. Mi a fene ez? Ez valami class action nyom. El lehet gyújtani magam?
Húzzuk túl egészségesnek. Oh, ezek az indás izék, nem is látszanak az a helyzet. Átugorjuk ezt a helyet. Gél, ne szerencsétlenkedj már. Szegény. Na itt vagyunk, nem messze ettől a Housing, de hogy hívjáktól? Deep Shadow. Lépcső, onnan jöttünk le. Itt nem lehet valahogy felmenni. Shouldn't have wished to live in more interesting times. Na hát, a harc ez durva volt, de nagyobb lootot vártam, vagy valami epicséget. Itt gondolom nem tudok átugrani, meg ott vannak ezek az undorító indák. Oda kéne valahogy átjutnunk. Várjál? Én nem tudom átugrani, de lehet, hogy kállak. Igen, nem? Igen, nem? Úristen, kállak. Azt a mindenit. Ajaj, mi volt ez? Oké, lehet, hogy nem jó ötlet volt ide jönni. De rohadtan át tud ugrani? Maradj ott, kállak, Jézusom, ne. Nem, cseréltek már, ez túl messze van. Vagy mehetünk át oda mind? Van egy olyan dimenzió door, vagy mi a fene tekercs nálam. Használjuk el most, vagy keressük meg az utat? 3-ban. Három van, ami azt jelenti, meg Gélnél is van egy talán, ugye? Csak meg azért. Hú, azért elég szép XP-t kaptunk most. Az feltűnt, amikor azt felrobbantad össze. Nem, nincsen dimenzió tekercs Gélnél. Hogy a fenébe kevertem én ezt össze? Hát ennyit ért a nagy rendezkedés az inventoriba. Semmit. Így, legyen nála is egy. Tudjátok mit? Én átmennék. Hú, viszont most nézem, hogy már 2 óra. Na jó, most kacok, akkor az lesz szerintem, hogy itt elvágom a részt. És innen fogja folytatni. Nagyon az, hogy nem búcsúzok el, mert lehet, hogy ilyenek egy kicsit, és aztán jövök vissza. De csinálok itt egy hatalmas mentést. Akkor innen folytatjuk, és akkor következő részben átlibbenünk oda scrollal. Aztán megnézzük, hogy mi volt az ijesztő hang arra. Na hát az a terv, hogy pihennek egy kicsit, aztán jövök vissza. Hogyha nem jönnék, akkor holnap lesz rész. Úgyhogy addig is. Sziasztok!